Sziasztok! Egy újabb szakmai videóval érkeztem hozzátok, és szeretném megmutatni, hogy mit is jelent ez az UVC lámpás fertőtlenítés. Sokan azt gondoljátok, hogy a víz belsejében, a vízben találjátok ezt az egységet, de ez nagyon nagy tévhit, ugyanis ez a gépészetnek egy része, és a motorral, a vezérlővel van összekapcsolva. Előttem láthatjátok az UVC lámpát, ő bocsátja ki azt a fényt, amivel a vízben lévő mikroorganizmusokat és baktériumokat megöli. Ezek is készülék több éven keresztül több százezer forintot tud nektek megspórolni, ugyanis teljesen vegyszermentes, elektromos árammal működik, és úgy van bekötve a rendszerbe, hogy akkor világít, akkor fertőtlenít, amikor mozgásban van a víz. Azaz, ha keringet, a szűr, a fűt, a jacuzzi, akkor kapja meg az áramot, és akkor fejti ki igazából 100%-osan hatását. Hogy miért választák az ügyfeleink ezt a fertőtlenítési módszert? Azért, mert egyrészt nagyon sok pénzt tud megspórolni, illetve a vízkezelésben tud segíteni. Ő akkor is dolgozik, amikor te elfelejtetted beletenni a vegyszert, vagy nem figyeltél oda a víznek a minőségére, ő akkor is fertőtleníteni fog, amikor te éppen nem tudsz a jacuzziddal foglalkozni. Ez nagyon fontos, és a mai világban egy olyan szempont, ami szerintem elengedhetetlen. Ha kíváncsiak vagytok, hogy működnek a jacuzzik, illetve milyen alkotóelemeket tartalmaz, kérdezzetek bátran kommentbe, és én megválaszolom nektek. További szép napot, sziasztok!